Jó reggelt kívánok mindenkinek ezen a ködös és igen hideg novemberi reggelen. Sok szeretettel üdvözlök mindenkit azon alkalomból, hogy a 2016-os Budapest Balaton kalandrali utolsó futamán részt veszünk, jelen esetben 2 darab Trabanttal. A Geonautó Baráti Társaságnak ugyebár szívecsücske mindig is a környezetvédelem, ennek örömén és ürügyén szeretnénk metabondozni, vagy az metabond adalékokkal ellátni mindkét igen régi 26 éves Trabantunkat. Ezügyben meghívtam a környezetünkben lévő Németh László urat, a Metabond értékesítési igazgatóját, hogy szóljon már néhány szót, mi is az a Metabond. Ha egy szóval szeretném kifejezni, mi ez a Metabond, akkor azt mondom, hogy fémfelett nemesítő anyag. De ez nem elég, ez egy sokkal komolyabb, ettől sokkal több, ez egy technológia. Hogy be tudjam ezt mutatni, egyszerűen csak egy kis matematika. Egy személyautóba beleteszünk 40 liter üzemanyagot. A 40 liter üzemanyagból 10 liter csak azért tesszük bele, hogy a súrlódást leküzdjük. Hogyha ezen a súrlódáson tudunk változtatni, akkor az mind ott marad a pénztárcánkban, üzemanyag tartályban. Gyakorlatilag a Metabond abban tud segíteni, hogy sokkal kisebb legyen az üzemanyag fogyasztás a gépkocsinak, ne kopjanak az alkatrészek, tökéletesebb az égés, akkor viszont ezáltal a füst kibocsátás is sokkal jobb. Egy 250 ml-es, ez a Metabond Eco, ez a személyi gépkocsiknak az adaléka. Ez 3 fő összetevője van egy fémfelett nemesítő rész benne, van benne egy személyautó olajához kifejlesztett, illetve adalékcsomag, illetve egy nanoméretű kerámia. Nagyon fontos, hogy ez a alacsony hamutartalmú, illetve hamumentes anyag, a részecskeszűrős, legújabb autókban is alkalmas. A Metabondot feladat specifikusan fejlesztették ki, tehát minden feladata mást és más. Van külön a hajtóművekbe, külön a üzemanyagokba. Szeretném bemutatni ezt a benzinadalékot, természetesen van gázolajhoz való is, ez 500 liter benzinhez való. Egy tankolásnál 10 literhez kell tenni 5 ml, tehát egy ilyen kis kupakkal teszünk bele 40 liter üzemanyaghoz megalén benzinadalékot. Mit tesz az üzemanyaggal? Emeli az oktánszámot, a dízelnél a cetánszámot, jelentősen megemeli a égéshőjét az üzemanyagnak, sokkal jobban fog égni, mert a molekulák között a kohéziót csökkenti, tökéletesebb lesz a forrasztás. Valami oknál fogva, valami meggondolásból biotartalom van az üzemanyagokban. Ezt ismét emelik, és ez nem igazán jó a személyautóknak. A Metabond ez kompenzál. Az autóba Eco motorolajadalék. Előtte jó, hogyha ilyen hideg időben felmelegítjük, felrázzuk, és hozzáöntjük a frissen cserélt motorolajhoz. Azért kell felmelegíteni, hogy ilyen hideg időben könnyebben folyjon ez az anyag. Körülbelül 200 km, 600 km között épül be a felületbe, ott fejti ki a jótékony hatását. Bizony a távnak a első 100 km után várom a visszajelzést, hogy milyen hatással van a kabina. Akkor ez a 2 számú Trabantunk, amelyiknek viszont már a Metabondos motorkezelése megtörtént. Ezügyben egy picikét, mivel hogy öregesek a váltók és nehezen váltunk, ennek örömére van a Metabondnak egy olyan adalékanyaga is, amit kimondottan a váltók kezelésére tudunk felhasználni. Ez egy pontosan kimért adag, Németh László meglátása szerint ez az 1,1 literes váltóolajhoz kb. Egy fél decinyi adalékanyagot fogunk hozzáönteni, és reméljük, hogy a verseny végére sokkal könnyebben fogunk tudni váltani ezzel a gépezettel is.
semmi, hallod? Most hagyjad neki fölfelé! Jó, elég! Annyira vonultam. Jó reggelt kívánok, hölgyem! Szeretném megint elújulni a tegnapi nap sikerélményeiről. Halálközeli élmény. Már mivel volt problémája? A köddel, az autóval, a technikával? És az esőben. És élvezi a versenyt legalább? Baromira. Köszönjük szépen! Hölgyem, szeretném megint eljóvolni a jelen verseny állásáról. A kolléganőjét az autóval megint eljóvoltam, hogy hogyan ítéli meg a mai időjárást, hogyan tetszett a tegnapi verseny. A tegnapi verseny nagyon izgalmas. Na, Megáll! de mitől? Nem tudom. Utolsó simításokatra gondolom, van némi dugulásunk. Péter, indítod? Megfelelt a rali? Igen! Szavaztam, bejöttem én! Minden jó, Débi, kérlek, ne sírjál!